Na hello bikerek, 2023. október 23-a van, és mit csináljon egy motoros október 23-án egy ünnepnapon, mint hogy motorozik. És nem csak egy motoros, hanem jönnek a haverok is. Tehát itt vagyunk Székesfehérváron, irány a Balaton felvidék, az egyik kedvenc helyünk, oda rendszeresen el szoktunk motorozni. Most is azt tesszük, itt gyönyörű szép őszi napon. De költői voltam. Na, akik itt vannak, itt van velünk Zoli, ott látható, igen, ő már volt velünk horvát túrán, szokás szerint velünk tart a Feri, ott van a Tomi, és itt fényképezkedik mögöttem a Sanyi, ott látható. Úgyhogy na, szépen lassan útra kerülünk, még egy motorost várunk, aki be fog csatlakozni hozzánk. Lassan-lassan befut ő is egy 1002-es RT-vel. Úgyhogy, és utána akkor nekiindulunk irány akkor Balaton felvidék. Na gyerünk! Na és mint mindig, most is meg kell csodálni Ferinek a csodálatos motorját, ami aztán egy... Van benne minden. Beszélni, az a lényeg, hogy eltartom, megint ugyanaz. Igen. A múltkor, mikor elkezdtem mondani, azt is félbeszakította, és ő mondtál. Én az osztrákot 2.9 a Grószra, mentünk szó a Grószra, és ott főfele vett 2.9. Az osztrák benzinnel van, 2.9, hallod? Mi a fasz? Mikor megállunk tankolni? Aha, jön a kolléga RT-vel. Jó van, lassan akkor nekiindulunk. Így ahogy látod, dobozokra, ahol 3 aludobozra. 2 kg. De. Na, elmondtad a motornak a paramétereit? Azt nem, csak az árát. Árát? Azt mondja, 5 volt, 5 millió nem. 2 millió 2 vettem. Dobozokkal mindennel együtt gette, hallod? Most szerinted? Nem az. Kilóban 3 balancját. És azt mondja, Annyi kurva volt. jó vele menni. Tehát, hogy jó van. Ahogy pörgetni kell 500, ugye, de... Most a izének is akciós, a Benelli-nek az a 702-es, ez az új TRK-ja, az is mennyi? 3? 2 és fél? 3 és fél. Kolléga levágja az utat! Jó, az rendőr. Így a legegyszerűbb. Na jó van. Ugyanúgy adnak hozzá a dobozokat. Igen. Ez ilyen akció van. Na jó van, megjött a kolléga, és aztán lassan akkor indulunk. Kurva jól néznek ki, és minden.
Another year is gone, but baby, all I know is that I want you here under the mistletoe. We know that months flew by, now you're a part of me. You are my only wish under the Christmas tree. All I want is that the year ends like it started, nothing else matters. All I want is for this Christmas to be magical for me and you. A Balatonalmádi Molkút egy rövid pihenő kávészünettel, a fiúk nekiálltak kávézni, és ami érdekesség, hogy csupa BMW. Van egy 1002-es GS, van egy 1002-es R, RT, egy LT, és még egy RT. És van egy hibridünk a sok BMW között. BMW utánzat. BMW 850, az. Egy BMW utánzatunk van. Úgyhogy belekeveredett a korpa közé. Igen, igen. Ez BMW utánzatnak tökéletes. Úgyhogy így állunk. Na jó van, kávézzunk, aztán robogunk tovább. It started, nothing else matters. All I want is for this Christmas to be magical for me and you. Me and you. Magical for me, magical for you. For this Christmas, baby, all I want is you. All I want is that the year ends like it started, nothing else matters. All I want is for this Christmas to be magical for me and you. Na, örvényesen ebéd. Mit teszel, Tomi? Nem tudom. Figyelj, mindegy, csak olyan legyen, mi? Gondoltam. Sanyi? Mi jót teszel?
Nem tudom. Mindenki úgy van vele, hogy csak kaja legyen. Kaja legyen. Rántott karaj. Rántott karaj, te is azt teszel? Mindenki azt teszi. Petezeimmel. Aha. Zoli meg borjúzik, ugye? Salátával. Salátával. Nagyon helyes. Hallod, Lajos, figyelj, mind a nagyok tudod, amikor megsúzzák az értelmét. Az. Jó van, Tünci. Sirkemel, rizssel, gombamártással. Jó, Gusztánnak néz ki egyébként. Na jó van. Röpül, nem? Én is karajt teszek bundában. Na jó van. Jó étvágyat, fiúk. Navigant Patent, langallózó hely, ahol mindig kávézni szoktunk, meg néha langallózni is. Itt mindig megállunk. Hogy kávézik a csapat, aztán akkor lovalunk majd tovább. Ott van egy ilyen sárga korlátú híd, arra megyünk majd tovább. Nagyvázsony irányába, egy kis kanyargós útszakaszon föl a hegyre. Ami meg ott van fönt, konkrétan arra felé azon az útszakaszon. Na gyerünk, kávézzunk, aztán menjünk tovább.
Na hát minden napnak egyszer vége szakad, úgy, mint ennek is. Itt vagyunk Székesfehérvár előtt az Aiva benzinkúton, úgyhogy itt elköszön egymástól a csapat. Feri levált tőlünk, marad Székesfehérváron, meg húzzuk haza a csíkot Pest irányába. Úgyhogy ennyi. Na mindjárt már nyilatkoztatjuk a többieket, hogy milyen volt a mai nap. Na nézzük. Na nézzük, Tomi, mi volt ezzel a Porsche-val? Porsche! Nem tudod ott hagyni, nem tudod ott hagyni. Dehogy nem, engedtem. Engedted, de csak azért, mert engedted. Csak ott voltam a seggébe, azt kérem. Így van, így van. Volt egy kis hajtás a 8-ason, Tomi meg a Porsche, illetve BMW meg a Porsche. Ferinek a motorja meg felizzott a nagy sebességtől. Még a gumi is meleg rajta van. Még a gumi felforosodott még az is, mi? Aha. Úgyhogy csak úgy ízzik, aranyapám, csak úgy ízzik. Hát ennek a tempó azért a 150-es tempó, 140-es. Hát egy kicsit. Az a baj, hogy ugye ők mögötted, a közelebb már kezdi rázni a szélnek az elejét. És ha bemegyek mögéd, akkor ugyanaz van, neked is azért rázza. Ja. Tehát nem szabad Azért, bemenni azért mögé. maradtam le. Aha. És ez a nagy tepsi olyan ízét Most csinálsz. fogyasztásra fel is ment most 4. Hát a plexi megkavarja Hát, a levegőt. Egyből fölugott 3,90-re. Jú, na végre! Végre van valami fogyasztásod. Végre van. 3,9. Hallod, Sanyi? 3-9. Hallod? Hey! 3,9-et evett a Daytona. 4 és félre is fel tudnám venni. Húzamosan tudnál vele. Ezt én vettem hozzá, nem volt benne semmi. Na nézzük a BMW-seket, az RT-seket. Indukciósan tölt. Hát ha ez nem olyan. De már úgy értem, hogy ez, mert ebből lehet olyat is venni, ami olyan, meg olyat is, ami ilyen. De nagyon jó, hogy meg a kis szarpont Ha jó lenne tényleg az, hogyha ezt... belemegy az neked, próbál bele még Belemegy, kibaszott nehezen lehet. De nem az a baj, hanem az a baj, hogy nem tudom utána elindítani. Mert hogyha én megyünk, ki szoktam kapcsolni a képernyőt, hogy navigációnál, hogyha autópályán megyünk, ilyesmi, azért, mert marha sok energiát fogyaszt ez a telefon. Van egy kis távol eldugod, az csókol. Mondjuk azzal lehet tölteni, de ha túl meleg van, nem szeretem, hogy Melegszik ez a szar. Na hogy is lett a mai nap, Sanyi? Jó volt. Jó volt? Jó volt. Gyenge volt a tempó? Végül is mindegy. Végül is mindegy. Hát ott a kanyaroknál azért lehetett volna egy kicsit húzni, de... Így van. És mit várunk egy 500-astól, érted? Meg egy LT-től. Úgyhogy az nem egy RT. Így van, Zoli? Az oldalán mindegyik tud menni. Az igaz. Jól van. Na, itt elköszönünk akkor Feritől, mint ahogy mondtam, és akkor most már húzzuk haza mi is a csíkot, úgyhogy legyen ez a záró videó. Na majd a következő túrán. Sziasztok!